Egy hideg és nyugodt este volt Debrecen városában. Miklós Zsigmond rendőr éppen a járőrautó rádióját állította, miközben figyelmesen járta a üres utcákat. Számára úgy tűnt, hogy ez egy újabb rutinszerű járőrözés. Halkan beszélgetett a társával, próbálva leküzdeni a fáradtságot, ami hetek óta felhalmozódott az éjszakai műszakok után, amikor távolról meglátott egy autót, amely nagy sebességgel közeledett. A fények táncoltak az üres úton, és Miklósban egy ösztönös riasztás ébredt, egy megérzés, hogy valami nincs rendben. Miklós, nézd azt, suttogta a társa, hitetlenkedéssel a hangjában. Megfigyelték, ahogy a jármű kontrollálatlanul halad, cikázva a sávok között. Nem volt szokásos, hogy ilyen zűrzavaros módon vezessenek autót ebben az órában, és főleg nem egy ilyen csendes területen. Miklós habozás nélkül bekapcsolta a szirénát és gyorsított, óvatos üldözésbe kezdett. Amikor végre sikerült megállítaniuk az autót, Miklós gyorsan kiszállt a járműből, készen állva egy veszélyes helyzetre. Amikor kinyitotta az autó ajtaját, Miklós megbénult. A vezetőülésben egy fiú ült, kicsi, reszkető kezével szorította a volánt, a szeme nagyra nyílt a félelemtől. Mellette egy másik fiú egy cumit tartott az ujjai között, próbálva megőrizni a határozottságát, bár az arca árulkodott a rémületéről. Mindkét fiú legfeljebb 7 éves volt. Istenem, suttogta Miklós, képtelen volt eltitkolni a sokkot. Kérlek, uram, az anyánk, mormolta Ádám, a vezető fiú, próbálva visszatartani a sírást, miközben a hátsó ülésre mutatott, ahol egy sápadt, mozdulatlan alak feküdt. A hátsó ülésen Eszter feküdt, eszméletlen, bőre sápadt és hideg volt. Mellette egy kisbaba, a fiúk húga, aludt, anélkül, hogy észlelte volna a körülötte lévő káoszt. Miklós lehajolt, hogy beszéljen a fiúkkal, és a szívét összeszorította a feszültség és kétségbeesés látványa. Ti az anyátokat próbáltátok kórházba vinni? Kérdezte lágy hangon, próbálva megnyugtatni őket. Ádám bólintott, a szeme tele volt könnyekkel. Ő nem ébredt fel, megijedtünk, és a fiú elakadt a szavában, miközben a testvére, Gábor, megfogta a kezét, próbálva vigaszt találni egymás jelenlétében. Miklósban valami eltört. A fiúk bátorsága, a saját anyjuk megmentésére tett kétségbeesett próbálkozásuk eszébe juttatta a saját gyerekkorát, azokat a pillanatokat, amikor vágyott valakire, akiben megbízhat. Tudta, hogy gyorsan kell cselekednie. Nyugalom, most már foglalkozom vele, rendben? Ígérte, miközben a fiúk végre egy kicsit megnyugodtak, és elengedték a remegő kezüket a volántól. Hívta a mentőket, akik néhány percen belül megérkeztek, és elvitték Esztert a kórházba. Miklós aztán úgy döntött, hogy a fiúkat a járőrautóban viszi, hogy követesszék az anyjukat. Az úton Ádám és Gábor, most már nyugodtabban, elmesélték, hogy az apjuk évekkel ezelőtt elhagyta őket, és hogy Eszter volt mindenük. A fiúk szavai mélyen megérintették Miklóst, visszahozva emlékeket az elhagyatottságról és a magányról, amelyeket ő is jól ismert. Valami megmagyarázhatatlan vonzódás volt abban a családban, ami Miklóst magával ragadta. Mikor megérkeztek a kórházba, Miklós tudta, hogy ez nem csupán a kötelessége teljesítése. A kórházban Ádám és Gábor szorosan fogták Miklós kezét, miközben a hideg és világos folyosón mentek. Az ápolónő kérte őket, hogy várjanak a váróteremben, amíg az orvosok Eszterrel foglalkoznak, hagyva a gyerekeket a félelemmel teli csendben. Miklós leült a testvérek közé, és anélkül, hogy egy szót is mondott volna, a fiúk mellé bújtak, mintha biztonságot kerestek volna abban az még ismeretlen jelenlétben. Ő jól lesz, igaz? Kérdezte Gábor, a hangja szinte suttogás volt, reménnyel teli pillantással. Miklós mély levegőt vett, mielőtt válaszolt volna. Az orvosok mindent megtesznek, hogy segítsenek az anyátoknak. Ő erős, nem igaz? A fiúk bólintottak, bár a félelem még mindig látszott az arcukon. Miklós látta a fiúk szemében a saját gyerekkora fájdalmát, és egy csendes ígéret formát öltött benne, ők nem fognak egyedül szembenézni ezzel. Az órák lassan teltek.
Miklós próbálta elterelni a fiúk figyelmét, mesélve nekik rendőrként átélt kalandjairól, és ők figyelmesen hallgatták, a szemük tágra nyílt, a bűvölet és a fáradtság határán. Még tudtuk nélkül, már a szívébe zárta őket, mint egy láthatatlan védelmet, amely elhatározta, hogy gondoskodik róluk. Rövid idő múlva az ápolónő visszatért, közölve, hogy Eszter ébredezik és stabil állapotban van. Ádám és Gábor megkönnyebbülten sóhajtottak, és átölelték egymást. Amikor az ápolónő kérte, hogy a fiúk még egy kicsit várjanak, amíg Eszter készen áll a látogatásra, Miklós észrevette, hogy a gyerekeknek több vigasztalásra van szükségük, és javasolta, hogy igyanak valami meleget a kórház büféjében. Miközben elkísérte őket, Ádám megrántotta Miklós kabátjának ujját, és halkan megkérdezte, az úr nem fog elmenni, ugye? A kérdés Miklóst olyan erővel érte, mintha pofon vágták volna. Nem megyek sehová, Ádám. Itt maradok, amíg az anyád jól nem lesz, amíg mindannyian jól nem lesztek, válaszolta őszinte mosollyal. Az a kis ígéret úgy tűnt, a legkevesebb, amit tehetett a családért. Meleg tea és néhány süti után a fiúk végre kevésbé tűntek feszültnek, és Miklós észrevette, hogy még ilyen nehéz körülmények között is a testvérek csak gyerekek voltak, akik egy pillanatra a nyugalomra vágytak a káosz közepette. Nevetgéltek és játszottak egymással, mintha az ártatlanságuk még mindig lehetővé tette volna számukra, hogy rövid időre elmeneküljenek a helyzet komolysága elől. Végül az ápolónő visszatért, és bejelentette, hogy láthatják Esztert. Miklós elkísérte a fiúkat a szobához, de mielőtt beléptek volna, habozott. Ez a család intim szférája volt, amit nagyon értékesnek tudott. Ám Ádám és Gábor ragaszkodtak hozzá, szorosan fogták a kezét. Amikor átlépték a szoba küszöbét, Miklós meglátta Esztert, aki még mindig sápadt volt, de egy halvány mosollyal üdvözölte a gyerekeit. Kinyújtotta a kezét, és a fiúk sietve odaszaladtak, hogy megöleljék őt, könnyekkel a szemükben a megkönnyebbüléstől. Miklós megállt, és egy gombóc volt a torkában, miközben figyelte a jelenetet. Tudta, hogy valami különleges van abban a kapcsolatban, ami ott kialakulóban volt. Eszter ránézett, és még gyengén, halk hangon megköszönte, köszönöm, hogy vigyázott rájuk. Ők mindaz, ami van. És nagyon bátrak, válaszolta Miklós mosolyogva. Nagy megtiszteltetés, hogy segíthetek nekik. Abban a pillanatban Miklós megértette, hogy a sors valamiért elvezette őt ehhez a családhoz. Valami, ami erősebb volt nála, ott kezdett formálódni, valami, ami talán csak most kezdődött. Miután Esztert hazaengedték, Miklós felajánlotta, hogy visszaviszi őket. Hideg éjszaka volt, és megbizonyosodott róla, hogy mindenki jól fel van öltözve, mielőtt segített nekik beszállni a járőrautóba. A fiúk még mindig fáradtak voltak, Panni, a baba, pedig mélyen aludt, anyja karjaiban. Miklós csendben vezetett, és a visszapillantó tükörben figyelte Esztert. Fragilisnek tűnt, mint egy nő, aki sok terhet cipel egyedül, de a szemei a hálától és méltóságtól ragyogtak. Egy egyszerű, megviselt homlokzatú házhoz érkeztek, ami tükrözte Eszter küzdelmeit és áldozatait, amelyeket a gyerekek eltartása érdekében hozott. Miklós segített a gyerekeket bevinni a házba, és mielőtt távozott volna, Eszter habozott, mintha valamin gondolkodna. Végül mély levegőt vett, és így szólt. Miklós, szeretnél bejönni? Hideg van, és nem tudom megfelelően megköszönni azt, amit tettél értünk. Mosolygott, elfogadva a meghívást, és belépett a szerény otthonba. Leültek a kis nappaliba, amit csak egy régi lámpa világított meg, így barátságos és intim hangulatot teremtett. Eszter egy csésze teát ajánlott fel neki, és bár kimerültnek tűnt, Miklós érezte, hogy valami többre vágyik, hogy meghallgassák. Volt már, hogy egyedül kellett tenned valamit, ami lehetetlennek tűnt. Kérdezte hirtelen, miközben a kezében lévő csészére nézett, mintha emlékeibe merült volna. Néha úgy érzem, hogy 3 gyereket egyedül nevelni a határokon vagyok, de ők adnak erőt a folytatáshoz. Miklós bólintott, ismerős szorítást érezve a szívében. Igen, értem. Az édesanyám is egyedül nevelt engem.
Amikor gyerek voltam, sok olyan pillanat volt, amikor magányosnak éreztem magam. Azt hiszem, ezért, habozott, próbálva komoly hangot megőrizni. Annyira megérintett a fiúk bátorsága. Ők különlegesek. Eszter mosolygott, a szemeiben csillogó könnyekkel. Ők az életem értelme. Csak nem vártam, hogy olyan ijesztő dolgot kelljen tenniük, hogy próbáljanak segíteni nekem. Egy rövid szünet állt be. Miklós úgy érezte, mintha éveken át zárva tartott részeket nyitna meg magában, és Eszter mellett rájött, hogy talán könnyebb megosztani tapasztalatait, mint gondolta. Mesélt neki a nehéz gyerekkoráról, azokról a nehézségekről, amelyekkel ő és az édesanyja szembesültek, amikor az apjuk elhagyta őket. Eszter figyelmesen és empátiával hallgatta, megértve a fájdalmát és a hegeit, amelyeket cipel. A fiúk, akik még mindig fáradtak voltak az izgalmas éjszaka után, hamarosan elaludtak a kanapén, míg Miklós és Eszter tovább beszélgettek, a hangjuk szinte suttogásként hallatszott a ház csendjében. Az a váratlan este egy láthatatlan hidat épített közéjük, amely közös tapasztalatokból és megértett csendekből készült. Amikor Miklós végül felállt, hogy elköszönjön, Eszter egy pillanatra megfogta a kezét. Nem tudom, hogyan köszönhetném meg. Mindenért, amit tett. Mondta, a hangjában olyan könnyedséggel, ami korábban nem volt jelen. Eszter, nem kell megköszönnöd. Akármennyiszer szükséges, megtenném, válaszolta, érezve, hogy a szavai egy kötelezettség súlyát hordozzák. Ahogy elhagyta a házat, Miklós észrevette, hogy a szíve tele van olyan érzelmekkel, amiket nem várt. Valami különös volt abban a családban, ami mélyen megérintette, ami miatt ott akart lenni, védelmezni és gondoskodni róluk. Az az este, amikor visszavezetett, tudta, hogy valamilyen módon az a család már az életének lényeges részévé vált. A következő napokban Miklós nem tudta kiűzni Esztert és a gyerekeket a fejéből. Még miközben a rendőrségi munkájával foglalkozott, az elméje folyamatosan visszatért ahhoz a családhoz. Tudta, hogy Eszter élete, bár tele van szeretettel a gyerekei iránt, tele van kihívásokkal és megpróbáltatásokkal is. És bár egy belső hang azt mondta, hogy talán jobb lenne távolságot tartani, a szíve úgy tűnt, hogy egy másik irányba tereli. Végül, néhány nap múlva, Miklós úgy döntött, hogy meglátogatja őket. Magával vitt egy kosár alapélelmiszert, álcázva azt, mint egy egyszerű kedvességi gesztust. Amikor megérkezett, a fiúk félénk mosollyal fogadták, csodálattal nézve rá. Ádámnak és Gábornak Miklós már egyfajta hős volt, egy kétségbeesett pillanatban jelent meg, és biztonságos menedékké vált. Miklós! Kiáltott Ádám, lelkesen átölelve őt. Anyu azt mondta, hogy talán meglátogatsz minket, de nem voltunk benne biztosak. Eszter megjelent az ajtóban, meglepett, de boldog mosollyal fogadta a látogatást. Láthatóan felépült, bár a fáradtság még mindig ott volt az arcán. Meghívta, hogy lépjen be, és miközben ő elhelyezkedett, Eszter egy keveréke volt a hála és a kíváncsiság, ahogy figyelte őt. Aznap délután Miklós hagyta, hogy körülvegyék a ház melege és egyszerűsége. Játszott a fiúkkal, akik imádták a rendőrként szerzett kalandjait, és kézben tartotta Pannit, a kisbabát, aki azonnal mosolygott, amikor megérezte karjainak biztonságát. Miklós látványa a gyerekekkel olyan békét hozott Eszternek, amit régóta nem érzett. Ott volt egy szilárd jelenlét, valaki, akiben megbízhatott, és ez óriási különbséget jelentett. Egy adott pillanatban, miközben a konyhában kávét ittak, Eszter felé fordult, még mindig egy kis hezitálással. Miklós, nem akarom visszaélni a jóságoddal, de szünetet tartott, mély levegőt vett, mintha a büszkeség és a szükség között vívódott volna. Miklós ránézett, tekintete bátorította, hogy folytassa. Néhány állásinterjúm lesz a következő napokban, és az utolsó kórházi tartózkodás miatt értékes órákat veszítettem a munkámból. Fókuszálnom kell ezekre az interjúkra, de, a gyerekek, nem tudom, hogyan szervezzek meg mindent egyedül, ismerte be, halk hangon. Miklós bólintott, megértve a helyzetét. Gondolkodás nélkül felajánlotta,
hogy segít a fiúkkal és Pannival foglalkozni, amíg ő elintézi a teendőit. Eszter megkönnyebbültnek tűnt, bár még mindig meglepődött Miklós nagylelkűségén. Ez nagyon sokat jelent nekem, többet, mint amit kifejezhetek, mondta, a szemeiben a hála és csodálat keveréke tükröződött. A következő napokban Miklós állandó jelenlétté vált. Délutánokat töltött Ádám és Gábor mellett, segítve nekik a házi feladatban és játszva a kertben. Lassan észrevette, hogy a fiúk egyre inkább megbíznak benne, megosztva egymással gyermekkori történeteket és titkokat, és minden új beszélgetés szorosabbá tette a köteléket közöttük. Olyan ember volt, akiben a testvérek megbízhattak, aki biztonságot hozott a megszokott életük bizonytalanságába. Minden látogatás alkalmával Miklós érezte, hogy az élete, amely korábban a magányról és a munkájának való kizárólagos elkötelezettségről szólt, változik. És bár ez a változás valamilyen szinten megijesztette, egyúttal soha nem érezte magát még teljesebbnek. Idővel a kapcsolata Eszterrel kezdett fejlődni, a hálaérzéséből egy őszinte barátságba, és ki tudja, talán valami még mélyebb dologgá. De Miklós nem akarta siettetni a dolgokat, úgy érezte, hogy napról napra egy új kapcsolat alakul ki közöttük természetes módon. A gyakori együttlét miatt Miklós mélyen belemerült annak a kis családnak a mindennapjaiba és szükségleteibe. Egy napon, egy különösen hideg délután végén, úgy döntött, hogy meglepi a fiúkat azzal, hogy elviszi őket a parkba. Eszter örömmel egyetértett, boldog volt, hogy látja őket együtt tölteni az időt. A parkban nevetések visszhangzottak, miközben a fiúk futottak és játszottak, és Miklós egyszerű és őszinte boldogságot érzett, amit már régóta nem tapasztalt. Hazafelé tartva Miklós segített az vacsora elkészítésében. A fiúk nyilvánvalóan kedvesen figyelték őt, míg Panni az ölében nevetett, miközben ő grimaszokat vágott, próbálva szórakoztatni a kislányt. Eszter, aki mellette ült, csendben nézte a jelenetet, és észrevette, mennyire nélkülözhetetlenné vált Miklós jelenléte. Kérdéseket tett fel magának arról, hogy hogyan történt mindez olyan természetesen, hogyan vált ő a családjuk központi alakjává. A vacsora során Ádám, mindig éles kíváncsiságával, megkérdezte: Miklós, van családod? A váratlan kérdés egy pillanatra megszólalásra késztette Miklóst. Eszter megpróbált közbelépni, attól félve, hogy a fiú udvariatlan volt, de Miklós csak enyhén mosolygott, és őszintén válaszolt: Nincs családom, még. Rámerett Eszterre és a fiúkra, és egy rövid pillanatra valami mélyet osztottak meg egymással. Miután a gyerekeket ágyba tették, Eszter és Miklós a nappaliban ültek, kényelmes csendben. Miklós, érezve, hogy a bizalom növekszik közöttük, egy kicsit többet osztott meg saját történetéből, a magányos gyerekkorról, az apja hiányáról, az anyjáról, aki mindent megtett, hogy biztonságban és boldogan tartsa őt. Eszter figyelmesen hallgatta, és a végén rátette a kezét az övére. Miklós, nagylelkű szíved van. Olyan valaki, mint te, mellettünk lenni olyan ajándék, amire soha nem gondoltunk, hogy megkaphatjuk, mondta, hangja lágy volt, de tele érzelemmel. Miklós szeme találkozott Eszterével, és mindketten csendben maradtak néhány másodpercig, mintha a szavak feleslegesek lennének. Úgy érezte, hogy rátalált egy otthonra, és bár a jövő még mindig bizonytalan volt, tudta, hogy ez az a hely, ahol szeretne lenni. A következő hetek egyre nagyobb közelséggel teltek. Miklós, amellett, hogy segített Eszternek a gyerekekkel, ott volt mellette minden apró győzelemnél, a munkahelyén szerzett új állástól kezdve a napi nehézségekig, amelyek felmerültek. Támogató pillérré vált számára és a fiúk számára, akiben megbízhattak és akire támaszkodhattak. Fokozatosan észrevette, hogy nem csak azt segíti, hogy ez a család felemelkedjen, hanem ő maga is újjáépül, és megengedi magának, hogy megnyissa a szívét valami iránt, amit mindig is elérhetetlennek hitt. A Miklós és Eszter közötti szeretet és barátság őszintén, csendben nőtt, mintha mindketten tudták volna, hogy valami szilárd és mély dolgot építenek, amely egyszerű és igaz pillanatokból áll. Ebben a pillanatban Miklós már tudta, hogy Eszter és a gyerekek mellett megtalálta azt, amit mindig is keresett.
A hónapok múlásával Miklós megszilárdította helyét Eszter és a gyerekek életében. Már nem csupán barát vagy távoli támasz volt, lényegessé vált. Ádám és Gábor apai figuraként tekintettek rá, valakire, aki biztonságot és bizalmat hozott a család mindennapjaiba. Egyre gyakrabban kértek tőle tanácsot, és megosztották vele sikereiket és félelmeiket, tudva, hogy megértésre és feltétel nélküli szeretetre talál nála. A kis Panni, ártatlanságában, már megtanulta, hogy Miklós, mondjon, mint az egyik első szavát, ami szinte leírhatatlan örömet töltött el benne. Miklós és Eszter csapatot alkottak. Felosztották a feladatokat, együtt nevettek a gyerekek csíntevésein, és szilárd egységgel szembenéztek minden felmerülő nehézséggel. Néha, csendesebb estéken, a verandán ültek, miközben a fiúk aludtak, csak azért, hogy beszélgessenek az életről, azokról az álmokról, amelyeket hátrahagytak, és azokról, amelyeket most, talán, újra valóra válthatnak. Egyik ilyen estén, egy hosszú nap után, amikor Esztert előléptették a munkájában, Miklós hozott valamit, amit már régóta megőrzött erre a különleges pillanatra. Szíve gyorsan vert, amikor egy kis dobozból elővett egy egyszerű és szép szív alakú medált, ami mindazt jelképezte, amit iránta és a gyerekek iránt érzett. Eszter, kezdte, hangjában érzelem volt. Soha nem gondoltam, hogy egy ilyen családra találok, olyanokra, mint te és a gyerekek. Ti, hezitált, mély lélegzetet vett, hogy megfékezze az érzelmeit, értelmet adtatok az életemnek. Eszter, könnyes szemmel, mosolygott és megfogta a medált, érezve Miklós nyilatkozatának súlyát. Tudta, hogy ez az ajándék sokkal több, mint egy szimbólum, ez a szeretet és elkötelezettség ígérete volt, bizonyítéka annak, hogy közösen a nehézségeket egy új lehetőségre váltották a boldogság érdekében. A következő hónapokban Miklós Eszter házába költözött. Ez volt az utolsó lépés egy olyan egyesülés felé, amely már mindenki számára nyilvánvaló volt. Ádám és Gábor sugárzó mosollyal fogadták a hírt, ünnepelve, hogy Miklós véglegesen a család részévé vált. Panni számára ő már apa volt, a védelmező figura, akit ő felismert és akit szeretett. Az élet kihívásokkal folytatódott, de Miklós tudta, hogy Eszter és a gyerekek mellett megtalálta a rég áhított otthont. Azok a magányos napok, amelyeket korábban megélt, most a szeretet és a boldogság élményével teltek meg, egy olyan család által, amely nem csak elfogadta őt, hanem nélkülözhetetlenné is tette. Eszter, aki egykor egyedül nézett szembe a viharokkal, most Miklósban találta meg a biztos menedéket, valakit, aki egy váratlan éjszakán megjelent, hogy örökre megváltoztassa az életüket. Együtt olyan családot építettek, amely a kitartásra, bátorságra és szeretetre alapozva állt, és minden nap végén Miklós hálát adott azért, hogy megtalálta a rég vágyott otthont, a menedéket, amire a szíve vágyott, és elsősorban azokat az embereket, akikkel végre megoszthatta minden pillanatát. Néhány év telt el azóta az éjszaka óta, amikor a sors összehozta Miklóst és Eszter családját. Az immár felújított otthonukban mindig élettel teli, vibráló energia uralkodott. A falakat boldog pillanatokat megörökítő fotók díszítették, Ádám és Gábor iskolai egyenruhában mosolyogtak, Panni pedig kis balerinaként az első fellépésén, és különösen egy kép, ahol Miklós és Eszter együtt mosolyognak, körülvéve gyermekeikkel. Az a ház, amelyet korábban bizonytalanság és fáradtság jellemzett, most az élet és a boldogság forrásává vált. Miklós és Eszter apró gesztusokkal és gondoskodó cselekedetekkel erősítették meg nap mint nap az általuk felépített szerelmet. Miklós továbbra is rendőrként dolgozott, de minden szolgálatba lépéskor magával vitte azt az amulettet, amit Esztertől kapott, egy emlékeztető arra, hogy valaki várja otthon. Eszter új munkájával végre stabilizálni tudta a család anyagi helyzetét. Az ő álmaik, amelyek egykor háttérbe szorultak, most Miklóséval és a gyerekekével fonódtak össze. Ádám és Gábor immár serdülőkként, hősként tekintettek Miklósra, a bátorság és a jóság példaképeként. Segített nekik a házi feladatokban, kísérte őket sporteseményekre, és megtanította nekik, mit jelent az integritás és a tisztelet. A testvérek megtanulták tőle, hogy az erő nem azt jelenti,
hogy mindent egyedül kell elviselni, hanem azt, hogy el kell fogadni a támogatást, és meg kell nyitni a szívet a szeretet előtt. A legkisebb, Panni, szeretettel és biztonságban nőtt fel. Számára Miklós volt az apa, akit mindig ismert, és ártatlan szemeiben nem volt kétség, hogy ő mindig ott volt, hogy megvédje és vezesse. Miklós legnagyobb öröme az volt, hogy láthatta, amint a család növekszik és virágzik, és minden új nappal egyre szorosabb kötődést érzett irántuk. Egy tavaszi reggelen, miközben Miklós és Eszter a verandán kávéztak, figyelve, ahogy a gyerekek az udvaron játszanak, Eszter összekulcsolta az ujjait az övéivel, és így szólt. Emlékszel arra az éjszakára? Arra az éjszakára, amikor mindez elkezdődött. Miklós elmosolyodott, megszorítva a kezét. Igen, emlékszem. Alig hiszem el mindazt, ami azóta történt. Ti örökre megváltoztattátok az életemet. Eszter, könnyekkel a szemében, válaszolt, azt hiszem, mi voltunk azok, akik szerencsések voltunk, Miklós. Megmutattad nekünk, hogy újra lehet kezdeni, hogy az igazi szeretet képes begyógyítani az élet okozta sebeket. Csendben ölelték át egymást, ugyanabban a mély csendben, amely már a kezdetektől összekötötte őket. Tudták, hogy bármit is tartogat számukra a jövő, mindig együtt fognak szembenézni vele, mint egy család. Az a ház, amely egykor a nehézségek menedéke volt, valódi otthonná vált, tele szeretettel, támogatással és reménnyel. Miklós, Eszter és a gyerekek számára a nehéz út csak megerősítette mindannyiuk erejét, és most a sors összekötötte őket, ahogyan mindig is kellett volna. Így talált rá a rendőr, aki egykor egy gyermekek által vezetett autót állított meg, azon az éjszakán arra a helyre, ahová mindig is tartozott. Remélem, megérintett ez a történet, amely a szeretetről, a kitartásról és az újrakezdésről szól. Ha tetszett, ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy további megható történeteket is megismerhess. Hagyd meg a véleményedet Miklós, Eszter és gyermekeik utazásáról, szeretnénk tudni, hogy milyen hatással volt rád ez a történet. És természetesen oszd meg azokkal, akikről tudod, hogy szintén átérzik majd a történet szépségét. Köszönjük, hogy itt vagy, és találkozunk a következő történetben.